Szabad? Szia, Pánkás, jó reggelt kívánok! Pálinkás, jó reggelt kívánok a háznak, főképp a dolgos szülők jól nevelt lányának. Elmondom én gyorsan jövetelem célját, megjelentetem most a környék legszebb lányát. Kívánok a háznak át mindenből eleget, főképp békességet, egészséget és szeretetet. Eljött a szép húsvét reggele, feltámadásunk édes ünnepe. Ünneplő ruhákba öltöztek a fák, pattognak a rügyek, sviritt a virág. A harang zúgása hirdet ünnepet, egy kismadár dalul a zöld réteg felett. Tündérország rózsái közt gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, megáldja az Isten. Az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, zsebeimbe beleférnek a piros tojások. Szabad a locsolom. Szabad. Na, én hova? Megvan, először megvan, jó? Megkaptam. Most kész. Csinálom. Jó reggel. Jó, meglocsolom. Elvilegint. Jó. Elvilegint. Kellemes útét mindenkinek kívánok. Viszont kívánok. Pálinkás, jó reggel, és ha nincsen, jó, akkor jó.
Messze földön jártam szép harmatos reggel. Aranytündér kutvizéből vizet merítettem. Aranytündér kutvizével öntözgetni járok, olyan szagos, mint a rózsa, gyertek ti is lányok. Húsvét másodnapján régi szokás szerint fogadják szívesen az öntöző legényt. Én a legénységhez igaz, kicsi vagyok, de öntöző legénynek mégiscsak felcsapok. Kelj fel pálnádról, szép ibolya virág, nézd ki ablakodon, milyen szép ez a világ. Megöntözlek téged az ég harmatával, hogy szépséget ragyogjon a kertvilágjában. Gyertek be! Nagyon szép volt, nagyon ügyesek ezek a legények szívek. Jó. Tényleg szívnek. Sziasztok! Gyertek helyet, foglaljatok helyet! Jó reggel! Szép húsvét reggele, feltámadásunk, édes ünnepe. Ünneplő ruhákba öltöztek a fák, pattognak a rügyek, s viritt a virág. A harang zúgásan hirdet ünnepet, egy kismadár darul a zöld réteg felett. Tündérország rózsái közt gyöngyharmadot szedtem, akit azzal meglocsodott, megáldja az Isten. Az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, zsebeimbe beleférnek a piros tojások. Kelj fel, Márkányban, szép ibolya világ, nézd ki az ablakon, milyen szép a világ. Megöntözlek szépen az ég harmatával, te éget aviszni szép piros. Hát így. Locsolát is megkérdeznétek, hogy szabad-e locsolni? Vegyed le, hogy már megfordítsuk oda neki. Na, nyomd meg. Úgy. Szia.
meg, és azon kínáljon meg mindegyikőt.